Szóval szórakoztam ott a mindenféle hangszerekkel. Címe is az a filmnek, hogy minden rendben, és közben tudjuk, hogy ez nem létezik, mert soha sincs minden rendben. Vagyok én, a apám, és akkor vannak a Kláráik, és akkor az apuka összejön a Klárával, akinek van a Sári kislánya, akit én állítólagosan véletlenben lökök egy üres medencébe. Egy bűneset körül forog ez a történet, amiben feltételezhető elkövető az egy gyerek, és egy apának a morális konfliktusáról szól. És innentől kezdve minden arról kezd szólni, hogy én ezt hogy próbálom egyrészt eltitkolni, másik oldalról pedig elég határozott nyomást gyakorolok a gyerekre, hogy csinálja azt, amit mondok, és ráveszem a hazugságra. A döntés, amit Sándor meghoz, és az út, amin végigmegy, a mai napig nem pontosan tudom, hogy egy adott szituációban én hogy viselkednék, és ez a kérdés mozgatott a film készítése alatt. A karakter, akit játszom, őt Klárának hívják. Én szerintem úgy alakult az élete, hogy neki nagyon-nagyon fontos a kislánya, és abszolút egy ilyen központi szerepet játszik az életében. Történik valami, ami ezt az épülő és nagyon ígéretes kapcsolatot tulajdonképpen megbontja, vagy megrengeti alapjaiban. És nem kéne, hogy így legyen, de mégis így alakul. 2, 1, tessék! Nincs olyan jelenet, ami unalmas lenne, pedig sokszor csak emberek beszélgetnek egy kocsiban. És végül is az egész film a szülőségnek azokról a dilemmáiról szól, hogy tudom nevelni a gyerekemet, milyen mintát adok át. Hát fontos volt egyrészt abból a szempontból, hogy mi szülők hogyan viszonyulunk a gyerekeinkhez, mennyire bízunk meg bennük, mennyire ismerjük őket, mennyire ismerjük egymást. Képesek vagyunk-e őszintén beszélgetni egymással, akár igazán problémás helyzetekről. Trombitával szórakoztam, a harsonával szórakoztam, stáb felét megdobáltam hógolyóval. De amúgy jól kijövök a stábbal, és vicces, érdekes. Nagyon jó stábunk van, nagyon jó, hogy kis stáb volt, és egy ilyen családias hangulat volt, nem rangált 1500 ember, mint egy reklámforgatásnál, mindenki tudja mindenki nevét, és ez nagyon bejött, és tényleg mindenki mert dolgokat kipróbálni, mindenki a magáénak érezte. Igazából, ahogy halad a film előre, annál inkább látom azt, hogy mennyire felkészültek voltak, és hogy mennyire koncentráltan, tehetséggel zajlik ez az egész. Nagyon tetszik a vizuális világa, tetszik az a szervezettség, ahogy dolgoznak, mind a produkció részéről, mind az alkotók részéről. Azt szeretem ebben az egész történetben nagyon, hogy abban reménykedem, hogy mikor vége, és az ember kimegy a moziból, akkor utána órákig nem tudja letenni.